Sziasztok! Az őselemes táskák negyedik darabját hoztam nektek, a levegőt. Ahogy látjátok, egy közel félkör alakú táska, két rekesszel, 6 cm szélességben, a hátulja is egy ilyen jó kis foltos fehér, ahogy a felhő, a levegők, ugye a levegő kavarodik, keveredik, két rekesz, középen egy húzózárral. A válpántot elfelejtettem rá csatolni, de úgy gondolom nem is baj, mert így legalább jobban tudunk fókuszálni a táskára. A levegőt stilizálva ugye különböző kék betéteket, illetve kicsi szürkét, tört fehéret, fehér színbetéteket alkalmaztunk a táska elkészítésekor. Itt a fehér betéteknél pedig rájabőr kapott helyet. Kicsit elméláztam, bocsi. Szóval nektek hogy tetszik? Itt nem mondom azt, hogy milyen színben tudnátok elképzelni, hiszen ez a levegő. Köszi szépen, sziasztok!